Az úszópápa, Szécsi Tamás, minden idők legeredményesebb magyar úszóedzője, idén lenne 90 éves. 1931. március 27-én született. Igaz, Gyulán látta meg a napvilágot, de szülőfalujának mindig is Doboz nagyközséget, Békés megye legrégebbi települését tartotta. Dobozon nevelkedett 9 éves koráig. Élete során több alkalommal visszalátogatott szülőföldjére. A szülei Dobozon éltek. Édesapja volt a jegyző, édesanyja postamesterként dolgozott. Édesapját egészen kisgyermekként veszítette el. A kis Tamás valójában apja elvárásainak akart megfelelni. Egy M2-es interjúban arról mesélt, hogy milyen fontos az ember életében, így a sajátjában is, a szellem hatalma és az olvasás hasznossága. Korai emlékeiről mesélt, ahogy kisgyermekként egy zsámolyon ülve hallgatta, hogy édesapja mesét olvasott neki. 4 éves korában már tudott olvasni, élet egyik legnagyobb élményének a könyveket és az olvasást tartotta. Elmondása szerint innen ered a hihetetlen nagy fantáziája, és az, hogy egy álmodozó típusú emberré vált. Eleinte arról álmodozott, hogy olimpiai bajnok lesz, és ennek élt. 22 évesen jött rá, hogy nem orvos, nem matematikus, hanem edző akar lenni, és azt akarta, hogy az ő versenyzői legyenek a legjobbak a világon. Iskoláit Dobozon kezdte, majd a Mezőtúri Szegedi Kis István Református Gimnáziumban tanult. Kezdetben a Gyulai Medosz, majd a TFS-e atlétája, később súlyemelője volt. Gyulán találkozott élete egyik legmeghatározóbb személyiségével, a legendás testnevelő tanárral és sportvezetővel, Krisztián Lászlóval. Meg lehet, neki is komoly szerepe volt abban, hogy Szécsi tanulmányi eredménye ugrásszerűen javult. Mindamellett ügyes sportolóként tartották számon Gyulán, a helyi Medosz színeiben dobóatléta volt. A testnevelési főiskolára felvételizett. A dobóatlétika mellett súlyemeléssel is foglalkozott. Immár TFS színeiben Szécsit családja is követte a fővárosba. Érdekesség, hogy a kezdeteknél Szécsi még nem rendelkezett úszóedzői diplomával. Aztán szépen elkezdte tanulni a szakmát, vett könyveket, mindennek utána járt, járta a világot, kifaggatta a külföldi és a külföldön dolgozó magyar edzőket, szinte teljesen ennek élt. Alkotó elme volt, kőkemény szigorral és akarattal. Az első olimpiai siker Hargitai nevéhez kötődik, aki az 1972-es olimpián 400 méter vegyes úszásban bronzérmet szerzett. A 70-es évek elején a sikerek folyamatosan jönnek, minden nemzetközi versenyről a szécsi tanítványok elsősorban hargitai és verrasztó érmekkel jöttek haza. ...1980-ban az első olimpiai aranyérem Vladán Sándor nevéhez kapcsolható, aki a moszkvai olimpián 200 méter hátúszásban aranyérmes lett. Az 1980-as évek végén jött az igazi sikerszéria, Czene Attila, Darnyi Tamás, Rózsa Norbert, Szabó József és további tanítványai folyamatosan hozták az érmeket a nemzetközi versenyekről. A 90-es évek végén elfáradt, a csapat megmaradt tagjai visszavonultak, vagy más csapatoknál folytatták sportpályafutásukat. Még egy ideig bejárt a Komjádi úszodába, segítette a fiatalokat, például Verrasztó Dávid és Gyurta Dániel sikereit is megjósolta. 1997-ben, amikor tanítványaival hazalátogatott, megkapta a megtisztelő Doboz díszpolgára címet. Gyurta Dani sikeres pályafutását már előre megjósolta az edzőpápa. A 11 éves úszóban a jövő nagybajnokát látta. Nem sokkal az athéni olimpia előtt fel is hívta a kiváló edző, és előre megmondta neki, hogy dobogós lesz Athénban. Otthonában érte a halál 2004. december 13-án, 73 éves korában, néhány nappal Gyurta athéni sikere után. Sírja Budapesten a Farkasréti temető 28-as parcellájában található. ...2012. október 20-án az ő emlékére nyílt meg
egykori szülőházában az életútját bemutató kiállítás. A dobozi átadó a Gyulai Várfürdő sportuszodájának névadója alkalmából rendezett ünnepség részét képezte. Az egykori posta épülete előtt Demjén Ferenc Honfoglalás című slágerével kezdődött az ünnepség, amely Széchy Tamás díszpolgárrá avatásán is elhangzott. Az 1000 szállal Békés megyei kötődésű edzőlegenda már 24 éve lett Doboz első díszpolgára, éppen ezért a helyieknek is sokat jelent ez a tárlat. Az emlékház az uszodát, a dolgozószobát is elhozta az érdeklődőknek, de számos kitüntetése és elismerése is megtalálható a vitrinekben. Munkájának eredményességét a sok emléklap, emlékplakett őrzi. Személyiségét az őt körülvevő személyes tárgyakból, az erőt sugárzó fotókból ismerhetjük meg. A hagyaték hazatérésében fontos szerepet töltött be Széchy örököse és hagyatékának kezelője, Beleznai Ferenc és dr. Szabó Lajos, a Magyar Sportmúzeum igazgatója, aki szakértőivel a kiállítást végleges formába öntötte. Egykori tanítványai közül az olimpiai harmadik, valamint európai és világbajnok dr. Hargitai András emlékezett meg szeretett mesteréről. Elmondta, hogy a 60-as évek közepétől mennyit hallott a dobozi szülőházról. Az ünneplők megtudhatták, hogy a mester szinte minden arany megszerzése után, amikor felcsendült a himnusz, a lelátó mögött könnyezett. Az egykori bajnok Széchy legnagyobb erényeként a szigorúsága és a szívósága mellett a hitét emelte ki. Hit önmagában, de még inkább abban, hogy növendékei csúcsra érhetnek. Jobban hit bennük, mint ők saját magukban. Talán ez volt sikereinek a kulcsa. Végezetül dr. Szabó Lajos, a Sportmúzeum igazgatója méltatta a neves edzőt, számára is különös élmény volt az emlékház előtt állni és megemlékezni a világszerte ismert úszópápáról. Ugyancsak dobozi származásúként, szívügyeként is tekintett az állandó tárlat megvalósítására. Minden idők egyik legeredményesebb magyar edzőjének, a Békés megyei kötődésű Széchy Tamásnak emlékét őrzi a Széchy Tamás Emlékház. Világsikerre vitt módszere, szellemisége ma is él. Legjelentősebb elért sikerek, eredmények, elismerések, 6-szor volt az év edzője. 1988-ban állami díjat kapott, 1988-ban a Magyar Népköztársaság csillagrendjének kitüntetését vehette át. 1992-ben a Magyar Köztársasági Érdemrend tiszti keresztjével tüntették ki. 1996-ban Magyar Köztársasági Érdemrend középkeresztje kitüntetést kapott. 1997-ben a településen először a dobozi önkormányzat díszpolgára címet ő kapta meg. 2001-ben életműdíjként Grevics Aladár emlékérmet vehetett át. Természetesen egy ekkora terjedelmű filmben nehéz lenne felsorolni minden érdemét, díját és elismerését, de mindez megtekinthető a falakon elhelyezett tablókon és a kiállítótérben felállított vitrinekben. Az emlékház átadásával Széchy Tamás végre hazaért. Hargitai András egy M2-es interjúban a következőket mondta róla. Minden egyes tettéért, cselekedetéért csak köszönettel tartozom neki. Nem csak én szerintem, hitem szerint mondom, hogy mindenki, aki itt van, és aki a versenyzője volt. Őtőle lett több, őtőle lett jobb, őtőle lett az, aki. Az ő életének is voltak nehéz korszakai, amelyek ellenére meg tudott maradni embernek, magyarnak,
és ami nekünk a legfontosabb, szülőfalujához hű dobozinak. A felavatott épülettel Széchy Tamás példáján okulva az elpusztítható, de soha le nem győzhető embernek kívánunk emléket állítani.